Üdvözlök mindenkit! Helén Antal, Hatos Sándor, Mátyás Ferenc vagyok. Üzemeltetek egy Kiwi SDR vevőt, de ezt bent a Füzesabony város belterületén, és hát egyre inkább nagyobb a zaj. Most kihoztam a határba ezt a Kiwit, tehát per P-be került, és nagyjából így néz ki a kondíciója az állomásnak. Egy pecabot végéről indul el 2x10 méter egy balon van ott fölrakva, és 2x10 méter vékony húzal indul el északra és délre nagyjából. Megpróbálok oda is ráközelíteni. Nem tudom, hogy látszik-e. Mindegy, selyemzsinór van a 10 méter vezetékbe beletoldva. Coax kábelen van levezetve, természetesen a másik oldal is megvan a inverted V antennának. Coax kábelen le van vezetve a Kiwi SDR vevőbe. Hát az Amphenol ajzatos adapteres kábel lesz ő, a másik pedig egy GPS vevő, ami a Kiwihez való, csak az még nem épült föl sajnos. A Kiwi által készített adatcsomagokat egy router kapja meg a LAN kábelen keresztül, ami router most nem elérési pont, hanem kliensként van beállítva. Kliensként. A telefon pedig hotspotként üzemel, tehát az adja Wi-Fi-n keresztül az internetet, és így jut el a hallgatókhoz. A másik telefon, ez pedig egy helyi hálózaton van, tehát ez a routernek a Wi-Fi-éhez van csatlakoztatva, és így helyi hálózaton éri el a Kiwit. Hát most vannak már 4-en, úgy látom. Az egésznek az áramellátását egy 60 000 amperórás, milliamperórás, bocsánat, tehát 60 000 milliamperórás powerbank adja. Hát már körülbelül egy órája megy, 96%-kal húzta le. Megy róla a telefon, a Kiwi, meg a router. Tehát ezek a dolgok. Hát nagyjából így néz ki. Most egy kicsit villámcsapkodós az időjárás, de hát sokkal jobb, mint odahaza. Hát köszönöm a figyelmet, szevasztok, minden jót mindenkinek. H6 SMF, sziasztok!